A Leziter Relaxa Masszázs Fotel egy igazi otthoni relaxációs központ, kényelmes, sokoldalú és modern, tökéletes választás, ha egy fáradt nap után otthoni kikapcsolódásra vágyunk. A fotel 8 pontos masszázsrendszerrel dolgozik, amely a nyak, hát és a lábak területén segíti az ellazulást. A távirányítóval könnyedén választhatóak a programok és az intenzitás, így a pihenés saját igényeinkhez igazítható. A ringató mozgás és a 270 fokban forgatható talp még kényelmesebbé teszi a használatot. A dönthető háttámla és a kihajtható lábtartó lehetővé teszi a kényelmes hátradőlést és az ellazulást. Kellemes színű, puha tapintású borításas strapabíró, a formáját tartó szivacsozás pedig hosszú távon is komfortos marad. A fotel praktikus extrái, a beépített USB töltő és a 2 rozsdamentes pohártartó tovább növelik a kényelmet. A Relaxa Masszázs Fotel új szintre emeli az otthoni pihenést, a modern kényelem és a praktikus funkciók kombinációja elérhető áron.